Várjatok már, megkagyáljak. Halljátok, hogy ordibálnak itt? Köcsög gyerek, hogy ordibál? Hallottátok az előbb? Hallottátok? Mindjárt oda megyek, hogy szétverem a fejét, bazd meg! Buzi gyerek! Nézzétek már meg, még itt ordibál az aluljáróba, büdös rohadt csegeci! Na, hú, de felidegesítenek, te! Mit nézel? Mit nézel? Nézd meg, felidegesítenek, bazd meg! Na, sziasztok srácok, ki kell, hogy kapcsoljam, mert itt balhé van. Nem tudnak viselkedni. Meg minden, idegesítenek, na majd visszatérek, ha minden oké. Este 7-től pár